Az elmúlt két évben a forintban kibocsátott államkötvények állománya 17 milliárd forintról 23 milliárdra, az euróban kibocsátott kötvények értéke pedig 1,4 millió euróról 2,3 millió euróra nőtt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Az államkötvény megvásárlásával a befektető egy előre meghatározott időre kölcsönt ad a kötvényt kibocsátó államnak. Az állam kötelezettséget vállal arra, hogy a kötvény lejártakor a teljes összeget és az előre meghatározott kamatot is visszafizeti. A Magyar Államkincstár az Államadósság Kezelő Központ által forintban és devizában kibocsátott állampapírokat értékesíti. A tavalyi évet 770 milliárd forint fölötti kezelt állománnyal zárta a kincstár. Az idei évben január végéig mintegy 50 milliárd forinttal nőtt ez az állomány. Az értékesítési pontok, illetve az állampapír forgalmazó ügyfélszolgálatok bővítésével nem titkolt célunk a kincstár által nyújtott szolgáltatások megismertetése, illetve maga az államkötvény, illetve az állampapír népszerűsítése a meglévő és leendő ügyfelek között. Ezek az értékesítési pontok, illetve az ügyfélszolgálatok bővítése is ezt a célt szolgálja. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében január 31-éig több mint 23 milliárd forint és 2,3 millió eurót meghaladó megtakarítás volt állampapírban. Három évvel ezelőtt nyitottunk Kisvádán egy értékesítési pontot, tavaly előtt nyitottunk Mátészalkán egy újabb értékesítési pontot, és hát ezt a mai megnyitót, ezt egyébként decemberre gondoltuk, tehát úgy terveztük, hogy minden évben ütemesen nyitunk egy-egy értékesítési pontot, tehát ez a harmadik kihelyezett értékesítési pontunk. A három kihelyezett értékesítési ponton készpénzforgalom nincsen, viszont elektronikus fizetési eszköz lehetőségek vannak, ott vannak a terminálok, lehet használni. Kassai László kiemelte, az elektronikus értékesítés mellett az értékesítési pontokra azért van szükség, mert állampapírt csak azok vásárolhatnak, akiknek már ma meglévő számlaszerződésük. Vendégünk a stúdióban dr. Dancsó József, a Magyar Államkincstár elnöke. Jó estét kívánok, köszöntöm. Jó estét kívánok. Országosan hány ilyen értékesítési pont működik már Magyarországon, és mi a jelentősége annak, hogy ezek száma egyre szaporodik? Csak nem 70 értékesítési hely áll rendelkezésre az országban, és a tervünk az, hogy elérjük a 80-at még itt a tavasz folyamán, tehát körülbelül 10 helyen fogunk nyitni az elkövetkezendő napokban, hetekben értékesítési pontot. Érzékelhető, hogy az értékesítési pontok szélesítésével ez a fajta megtakarítás is egyre népszerűbbé válik? Lehet, hogy pont fordítva van. A megtakarítás népszerű, már az állampapírok értékesítése, és ebből kifolyólag minél több helyen vagyunk jelen, minél könnyebb eléri bennünket, ezért generálja egymást a kettő, hiszen egy népszerű termékről van szó, és minél több helyen el lehet érni, minél több helyen kapcsolatban lehet kerülni kollégáimmal, ebből kifolyólag egyre többet is el tudunk belőle adni. Meglehetősen speciális helyzetben van a Magyar Államkincstár az egyéb pénzintézetek ajánlataihoz képest. Vannak olyan termékek, amik egyedülállóan önöknél vásárolhatók, vehetők igénybe. Így van. Egyrészt az is speciális megítélésem szerint, hogy mi ingyenesen vezetjük az értékpapírszámlákat, ingyenesen lehet nyitni számlát nálunk. Ez azt hiszem, hogy nagyon vonzóvá tud tenni bennünket, ráadásul a forgalmazói kockázatot sem futják az ügyfeleink, hiszen központi költségvetési szervként mi nem fogunk eltűnni, bennünket mindig meg lehet majd találni megítélésem szerint, és ezen túlmenőleg vannak olyan termékek is természetesen, amelyeket csak kizárólagosan a Magyar Államkincstár értékesítési hálózatában lehet jegyezni. Ilyen többek között a babakötvény, amely speciális értékpapír fajta, hiszen a születendő gyermekek életkorához van igazítva. Egyrészt a 42.500 forintos életkezési támogatást ezen keresztül lehet igénybe venni, másrészt amennyiben valaki további összegeket hajlandó félretenni, akkor az állam évente 6000 forinttal maximálisan behelyezett összeg vagy elhelyezett összeg 10%-áig erejéig támogatja, és az infláció fölött 3%-os hozamot biztosít, és amikor a gyermek a 18. évét betölti, tehát nagykorúvá válik,
akkor akár lakás helyzetének megoldására, akár tanulmányai finanszírozására is lehet használni. Azt szoktuk mondani, hogy mondjuk valaki 1000 forintot tud havonta félretenni, akkor ez azt jelenti, hogy majd 18. életévét betöltött kedvezményezett, akkor kb. 600.000 forintot kap készhez. Mondjuk valaki olyan 5000 forintot tud havonta félretenni, akkor kb. 2,5 millió forintot tud ilyen formában a kedvezményezett majd felhasználni. És ez, ahogy mondottam, ez a babakötvény, ez kizárólagosan a Magyar Államkincstárban forgalmazódik, illetve hát a többi értékpapírt akár éven belüli, akár éven túli lejárat vonatkozásában szintén meg lehet vásárolni, és nem csak személyesen, hanem az elektronikus csatornákon keresztül, tehát webes felületen, okostelefononkon keresztül is, tehát mindezeket a szolgáltatásokat igénybe tudják venni ügyfeleink. És ez már része annak a modernizációs programnak, amit a Kincstár meghirdetett, és azt gondolom, hogy erre óriási szüksége is van egy akkora szervezetnek, mint ami a Magyar Államkincstár. Nem is tudom, hogy létezik-e még egy ilyen az országban. Ilyen összetett feladatokat ellátó szervezet megítélésem szerint nem létezik, hiszen vannak nálunk nagyobb szervezetek, de alapvetően homogén tevékenységi formát látnak el. Mi esetünkben több mint 200 féle tevékenységről beszélhetünk. Gyakorlatilag a központi költségvetés végrehajtásának lefordítása, megvalósítása, operatív jellegű megvalósítása folyik a Kincstár igazgatóságain keresztül. Csak nagyságrendben, hogy érzékeltessük, igen, hogy mekkora pénz fölött diszponál a Magyar Államkincstár. Ez egy jó kifejezés, hogy diszponálunk, hiszen nem a miénk, hanem nyilván mi közvetítjük az ügyfeleink felé. Egy-két számadatot erről. A teljes magyarországi pénzforgalom kb. 25%-a keresztül folyik rajtunk, tehát több 10.000 milliárd forint évente. 900.000 embernek számfejtünk illetményt. Azt tudom, hogy 13.000 intézménnyel vagyunk kapcsolatban, a teljes önkormányzati kör nettó finanszírozását bonyolítjuk, tehát csak nem 3.200 önkormányzat vonatkozásában, és úgy gondolom, hogy nincs olyan lakos közvetve vagy közvetlenül ilyen szempontból, hogy ne találkozna a Magyar Államkincstár szolgáltatásaival. De mondhatnám, hogy a lakás letéti számláján keresztül a viszont garanciákon át számtalan kisebb jelentőségű tevékenységet is folytatunk, de mondjuk a hadi gondozottak és hadi árvák ellátását is mi folyósítjuk. Nagyon széles körű, tehát nyilván nem tudjuk mindet felsorolni. Maga a modernizációs program, az mire irányul, mit céloz meg? Alapvetően a fő tevékenységi köreink, a legfontosabb tevékenységi köreinkre fókuszál. Kezdhetjük mondjuk a számlavezetési rendszerünknek a megújításával, hiszen kisebb ügyfélkörre és egy régebbi technológiára alapozódott. Nyilván az, hogy az élet változik, jogszabályok alakulnak, módosulnak, ezeket mind-mind figyelembe kell venni ezen folyamatoknak a véghezvitelekor. Nyilván a központi költségvetés végrehajtása nagyon sokban befolyásolja az intézményeket, ugye mondtuk is, hogy 13.000 intézménnyel állunk ilyen formában kapcsolatban. Nekik pénzforgalmi szolgáltatásokat nyújtunk, alapvetően számlát vezetünk, ezek intézményi formában működő szervezetek. Alapvetően akár önkormányzati intézményről beszélünk, akár pedig központi költségvetési körbetartó intézményről. Azt is el kell mondani, hogy már most is vezetünk önkormányzati számlákat, hiszen a megyei önkormányzatok vonatkozásában, a területfejlesztési tanácsok tekintetében a Kincstár vezeti ezeket a számlákat. Tehát ez egy nagyon fontos feladatkörünk, ennek a megújítása jelenleg is zajlik. Hamarosan egy pilot üzemmódban fogunk próbát tenni, hogy hogyan is működik majd az új számlavezető rendszer, és bízom benne, hogy hamarosan országos kiterjesztésévé tudjuk tenni, és az új modern pénzforgalmi szolgáltatásokat igénybe tudják venni ügyfeleink, többek között a napon belüli 10 ciklus időt, amit a Zsíró biztosít, bízom benne, hogy ezek után minden ügyfelünk tudja majd ennek a szolgáltatásnak a hasznát élvezni. Mik lesznek ennek a gyakorlatban észrevehető, érzékelhető előnyei? Hát például nem parkol egy napig valahol a számítógépes rendszerekben a pénz, hanem gyakorlatilag 2 órán belül a kedvezményezethez kerül az a pénzösszeg, amiről a számlatulajdonos rendelkezik. De a nemzetközi fizetési rendszerben is bekapcsolódunk az úgynevezett SEPA-ba, a Magyar Nemzeti Bankon keresztül, tehát ezt a típusú deviza ügyleteket is könnyebb és gyorsabb lesz majd bonyolítani.
Ezen túlmenőleg én úgy gondolom nagyon fontos az a szerepünk, amely a megyei, különösen a megyei település és területfejlesztési operatív program végrehajtásához kapcsolódik, hiszen bár ilyen típusú feladatot ellátunk, de ilyen mértékben és ilyen kiterjedésben nem. 1231 milliárd forintnak a közreműködői szervezeti feladatait látjuk el az elkövetkező időszakban, illetve azt is tudom mondani, hogy már jó pár tucat pályázat beérkezett, és ennek a formai és egyéb szempontokból a vizsgálata folyik, annak érdekében, hogy a kifizetéseket elő tudjuk készíteni, illetve le tudjuk bonyolítani, és hát nem utolsó sorban persze a helyszíni ellenőrzéseket is el tudjuk majd végezni. Ezen túlmenőleg nagyon fontos, hogy az életmény számfejtési rendszerünk megújul. Azt tudom mondani, hogy 2002-ben volt az utolsó ilyen típusú fejlesztés, akkor egy jóval kisebb kört érintett, 300 ezer munkavállalót, most már 900 ezer ember illetményét számfejtjük hónapról hónapra, és új intézmények is bevonásra kerülnek, többek között az úgynevezett alkotmányos fejezetek, akinek a köztársasági elnöki hivatalra mondjuk, vagy a ügyészség szervezetére, illetve vannak még nagyon nagyobb egyetemek, vagy az Országos Nyugdíjfolyósító Igazgatóság, ami más rendszerbe dolgozott eddig, ők is becsatlakoznak ebbe a rendszerbe, és egy nagy központosított adatbázisban, egy adatbázison keresztül fogjuk ezek feladatot ellátni. Eddig 18 különböző egységben volt ez, vagy adatbázisban volt kezelve, hihetetlen sok feladatot jelentett ezeknek az összehangolása, ráadásul a jogszabályok is, különösen a számviteli jogszabályok jelentősen megváltoztak, tehát e tekintetben is egy új szabálybázisra alapozott informatikailag támogatott illetményszámfejtési rendszert kellett megalkotni, amely hihetetlen bonyolult és rendkívül összetett, hiszen rendkívül sok élethelyzet van, amelyet kezelni szükséges ezen illetményszámfejtési rendszeren keresztül. Mikorra zárul le ez a modernizációs program? A terveink szerint ebben az évben gyakorlatilag nagyon sokat kell, hogy előrelépjünk, javarészét szeretnénk lezárni. Van egy másik projektünk még, az úgynevezett ASP projekt, amely az önkormányzatok felé szolgáltatásokat nyújt távoli eléréssel, különböző modulokat, gazdálkodási modult, helyi adómodult, egyemet. Azt a jövőben tervezzük megvalósítani. Annak történt egy teszt üzemmódja gyakorlatilag a Pest megyei önkormányzatok vonatkozásában javarészt, és annak az országos kiterjesztésén is dolgozunk, ez már az idei év és a jövő év feladata lesz. Én úgy gondolom, hogy ha ezek a tevékenységek lezajlanak, megvalósulnak, akkor valóban a mai kor követelményeinek megfelelő. Minden olyan szolgáltatást, amelyet a végrehajtó kormányzati hatalommal összefüggésben mind az állampolgárok, mind pedig az intézmények joggal várnak el, azt a Magyar Államkincstár tudja majd biztosítani. Elnök úr, köszönjük, hogy befáradt hozzánk. Köszönjük szépen a lehetőséget.